verseny összpontosítása egyetlen egy elhibázott lövés. A 12-ből 1,59 másodperce megtakarított idő. A lőeredmény 33 pont. 33 points. Az utolsó vágtában 33 points. The last canter for Kassai Lajos. És ugyan délután 5 órakor lesz a hivatalos eredményhirdetés, de talán nem nehéz kitalálni, hogy a világbajnokság győztese Kassai Lajos Keszi nevű lován 273,49. And on the first place, our master Kassai Lajos 273.49. Túl vagyunk a versenyen. Nem tudom, hogy emlékszel-e rá, 20-valahány éve csináltuk itt az első fölvételt. Még itt a völgyben a lovas ijászpálya meg sem volt. Ott a sarokba ijászkodtak. Emlékszem, belebögtél egy borítékba egy kardot, és aki a legjobban teljesítette, az vihette a pénzt, ami benne volt a borítékba. Hogy érzed most? Hol tartasz, és azokból az elképzelésekből, amit akkor terveztél, meg tudtál megvalósítani? Hát többet, mint reméltem, és az a mondás, hogy senki sem lehet proféta a saját hazájában, az itt megdőlt ebben az esetben, mert a lovasijászat minden erkölcsi elismerést megkapott, amit meg lehet kapni. Bekerült az egyetemi oktatásba, bekerült a lovasszagágak közé, a magyar szellemi kulturális örökség részévé vált, és a legnagyobb dolog, amit a magyar névjegy el tud érni, az a hungarikum. Tavaly hungarikummal nyilvánították a kassai féle lovasijászatot. Ez az eredmény nem a sportpályákon jött létre, hanem azoknak az embereknek köszönhető, akik lelkükön viselik ezt az ősi magyar harci művészetet, és segítették azt, hogy ezt az elismertséget megszerezze. De én egy nagyon elégedett ember vagyok, egy nagyon jó közösséget látok magam körül. Kiváló harcosok vannak a fiatalok között. Ha megnézitek most az eredményeket, akkor azt látjátok, hogy a legrosszabb magyar eredmény, amit született, is lényegesen jobb, mint a legjobb külföldi versenyzői. Tehát 50 külföldi versenyző állt rajthoz, 22 országból, és aztán van egy kis szünet, és utána jönnek a magyarok. 10 álltunk rajthoz, a 10 első helyet elhoztuk. A világ legjobb lovasijászai a magyarok ma. A völgy, akármikor jövünk, mindig egy kicsit más. Hol tart most? Van-e még változtatni való, amit tervezel? Azt gondolom, hogy nincs. De ezt már sokszor gondoltam, aztán mégis mindig változtattam rajta, de tényleg úgy érzem, hogy ez egy kerek egész világ. Ha mód és lehetőség lesz rá, én évente szívesen rendezek ilyen rendezvényeket. Ha ekkora az érdeklődés a világban, akkor szívesen látom az embereket itt. Milyen tervek vannak külfölddel kapcsolatban? Nagyon sokat jársz oda is. Azt mondják itt a környéken, az a hír járja, hogy a lelked egy kicsit mindig itt marad a völgybe, amikor elmész. Hát és ez így igaz, tehát én úgy vagyok vele, mint egy rádiótelefon, ami egy idő után lemerül, és körülbelül az én akkumulátorom olyan 2 hetet bír ki, tehát 2 hét után én már nagyon szenvedek, bárhol vagyok a világban, haza kell, hogy jöjjek, mert Isten igazából csak itt töltődök fel, itt érzem jól magam. A jövő héten én már Visegrádi Palota játékokon vagyok, azt követően megyek az Egyesült Államokba, ott lesz egy világbajnokság, onnét pedig megyek Maléziába is lesz egy verseny, tehát nagyon sokat utazom. Most a Keci nevű lova voltál, emlékszem még annak idején egy hosszú szőkehajú kislány, szintén egy Keci nevű lovagolt itt a lovasíjászpályán még az elején. Ez most, mi van vele most? Itt van a lányom, itt van, mint néző. Sajnos nem mint versenyző, de mint néző itt van. És a lovak úgy kapják a nevüket, hogyha sokáig gondolkodok egy lónak a nevén. Valami tulajdonság, valami érzelmi szál, valami megpendül, akkor megkapja a nevet, és azért hívják ezt a lovat is Kecinek, mert pont úgy néz ki, mint az elődje. Nagyon sok a külföldi vendég is. Hogy érted el ezt, hogy külföldön ennyire ismert legyen a kassai nép?
Hát úgyhogy ezt én terjesztettem el a világba, világ minden részén ott vagyok, és valamilyen úton, módon ez kötődik ide, vagy közvetlen az én tanítványom, vagy közvetett úton innét kapta az indítatást. Ez most még egy kis család, itt még mindenki ismer mindenkit, tehát 20 éve indult el a dolog, nem nehéz rajta tartani a tekintetünket, most még egy átlátható, átfogható dolog. A külföldiek mellett hál' Isten egyre több a környékbéli, főleg gyerek. Kaposmérből is nagyon sokan járnak ide, és úgy érzem, hogy főleg a lányok nagyon szeretik. Igen, a lányok nagyon szeretik, és hát rendkívüli tehetségek vannak köztük. Én nagyon szeretem ezeket a gyerekeket. Ha egy picit több szorgalom lenne bennük, akkor a dobogóra is állhatnának néhány év múlva.